Dobrákor ránkú. Ránkú. Hát jó napot kívánok, polgármester úr. Nem biztos, hogy most hirtelenében a nézők rögtön kitalálják, hogy milyen nyelven köszöntünk egymásnak. Tehát szláv nyelv egyébként. Igen. Mert ugye Dobra az jó, tehát ott nagyon sok nyelven, akár ukránul, vagy hát ukránul, talán Dobra ugye lengyel, tehát igen. Ez hasonló, ez a nyelvcsaládok, ugye ez a Dobra. Én leginkább az ukránra összpontosítottam most, mert úgy tudom, hogy beszél ukránul. Igen. Igen. Hát akkor első kézből tudja figyelemmel kísérni a mostani ukrajnai eseményeket is, anyanyelven. Hát szóval a másik, hogy mondok néhány nevet, és akkor én kérném tisztelettel, hogy világosítsa meg a nézőket, uh-huh. meg minket is, hogy mi az. Azt mondja, hogy Kira és Szuszi. Igen, hát a Kira ez a kedvenc kutyánk neve. Hát a Szuszi az pedig egy kisebbik, az pedig a ugye a reptéri keverék, mi ezt úgy hívtuk. Ugye ezt tudni kell, hogy a lányos vitorlázó repülő volt, illetve a Vejem, most már Gripen pilóta, hál' Istennek. És ugye hát amikor a Vejünket megkaptuk, vele együtt megkaptuk a kutyát is. És hát nagyon rossz szúr érintett minket, hogy hát a Szuszi az az elmúlt héten hagyott itt minket, a Kira pedig az elmúlt évben néhány nap különbséggel. Hát ők a kedvenc kutyáink voltak, és a gyerekeinek is természetesen. És Archibaldal mi van? Archibald, ő Irulis Virul, ő már 17 éves macska, egy nagyon sajátos, egy nagyon szép, különleges macska, ő még mozog közöttünk. Hasszán? Hasszán, látom, fölkészült, tehát ennek a, ez egy nagyon szép szürkesági harapcsődör, hát ez a plovam, ha úgy tetszik. Hát polgármester úr, akkor kicsit ugorjunk előbbre, hogyha már itt a lóról is szó volt, akkor kezdjük talán a lóval, Tahitót falu esetében, és nem az Eperrel, mert hogy az idegenforgalom és a lovas turizmus, azt hiszem, hogy virágzik. Én legalábbis azt olvastam, hogy nem is egy lovas klub van ott. Hát van egy lovas egylet, és több lovarda van. Hát, mármint nem... ez a Tahitót falui lovasport egylet. Lovasport egylet, így igaz, és hát van több lovarda. Tahitót falu területén két számottevő lovarda van, de van több lótartó, akik kesztelésből, hobbiból tartanak lovakat. És hát a sziget többi településén, akár Kisoroszibban, akár Szigetmonostoron, Pócsmegyeren hasonló adottsággal rendelkezünk, ugye a Szentendrei sziget okán, tehát ez egy népszerű dolog. Hogy mikor fog virágozni, azt nem tudjuk, de úgy tűnik, hogy fejlődik. Azt el kell mondani, hogy gyönyörű adottságokkal rendelkezik a Szentendrei-sziget, tehát ugye a Nagy-Dunág, a Kis-Dunág, és ugye ott van a Visegrádi-hegység lába. Tahitót falu, meg a sziget kapuja. Hát igen, ugye a úgynevezett Tildi híd, aminek éppen most ünnepelték egyébként a 100. évfordulóját, az első világháború kitörését megelőzően került ez a híd átadása, egy nagyon szerény ünnepség között, hiszen a politikai események miatt nem csináltak ennek nagy hírverést, helyben a közösségek emlékeztek meg erről. És hát a Tildi híd, ez egyetlen szárazföldi kapuja ennek a szigetnek, ettől függetlenül van 9 kompés rév, és hát különösen árvíz kapcsán érdekes ez a jelenség. Ha már itt az egyletet és a lovaglást említette, akkor nyilván oktatnak is, mert én azt hallottam, egyik ismerősöm elég sokat járt a Tahitót falu, és ő nem tudta pontosan, én se azért kérdezem, hogy tényleg van, vagy volt Zabla kert lovasiskola? Hát nem csak volt, hanem van is. Na, jó van akkor. Tehát ez működik, és el kell mondani, hogy nagyon sok fiatal lovas jár oda, és nagyon érdekes, hogy a 80-85% a lányok, iskolás lányok, ami nagyon érdekes, és különleges jelenség talán a mai világunkban. Nem biztos, hogy ez az arány, ez jó, ez a tendencia, de annak örülünk, hogy a lányok legalább járnak a fiúk. Nem biztos, hogy mindegyikben műlovarnő lesz, de attól még jó. Nem is igazándiból, mert ugye ennek a lovaglás több műfaja van, hát ők alapvetően a szabadatreplovaglás irányába indultak el. Ott található még a Bodor Major, ahol megint csak nagyszámú lovas jár nálunk. És azt el kell mondani, hogy az elmúlt évtől az iskolánkban működik egy lovas szakkör. A biológiai tanárunk, aki nemrég került hozzánk, a Fábián Csaba, aki egyetben fogathajtó, tehát minősített fogathajtó, kettes fogathajtó, és ő szakkör formájában tanítja a gyerekeket.
Ebben az évben, ugye most hétvégén lesz a nyerekszemle, ugye a harmadik nyerekszemle, nem negyedik, bocsánat, a Hortobágyon. Meg már le is zajlott, mire adásba kerülünk az ismertés idején. Hát igen, ez most hétvégén, ugye az június 22 között zajlik, eddig Tajtótfalu mindig ott volt, gyerekekkel ott voltunk, két alkalommal Ópuszaszeren, és egy alkalommal pedig a Kiskunmajsa környékén volt az a rendezvény. Ebben az évben Hortobágyon van, amikor tudunk, elmegyünk, ott vagyunk, és a gyerekek nagyon jól érzik magukat. Egyébként az nem titok, szóval nagyon sok helyen még gyógyításra is használják a gyerekeknél a kisebb lovacskákat. Igen, hát aki lóval, főleg gyerekkorában megismerkedett, annak nagy esélye van, hogy egész életében magában hordozza ennek egyrészt elsősorban a mentális érzését. Nyilvánvaló pedig azt a mozgás koordinációt, amely a lovaglással együtt jár. Mind a kettő azonos súllyal van. Tehát aki közelebb jutott már lovakhoz, az tudja azt, hogy a lónak kisugárzása van, ahogy az embernek is van kisugárzása, és ez a kölcsös kisugárzás egymásnak átadja egymást. Mondok egy példát erre, igen, hogy egyik alkalommal készültem egy rendezvényre, az úgynevezett vasárnapi vásárra, ami néhány éve történik Tajtótfalun, amely egy hagyományos kézműves vásár, termékvásár, állatvásár. És oda mentem le a használni vezető csődörrel, és ugye hát ugye ez csődör. Igen. És tehát időzavarba voltam, és érezte rajtam is, gyakorlatilag a lólába remegett. Uh-huh. Tehát ezt a stresszét átveszi a lót, tehát a kettő együttműködése az nagyon fontos. Ugye ez a mentális oldala, igen, a másik pedig hát maga a testmozgás, a testedzés, a helyes testtartás, és a gyerekeknél, a mai fiatal gyerekeknél ugye a számítógép világában ez egy nagyon-nagyon-nagyon jó. Hát nem csak a számítógép, hanem magában az osztály tantermekben is. És ez egy nagyon hatékony, illetve hát bizonyos mértékben a mozgás korlátozottak számára is, vagy mentális betegségben szenvedők számára is egy nagyon-nagyon jó és hasznos. Egyébként akkor nem kellett önöknek megvárni, amíg tényleg itt a Nemzeti Alaptanterv és egyáltalán a különféle ide-oda viták során belekerült tényleg, hogy legyen az iskolában is lovasoktatás, mert ahol van ló van, de ahol nincs, ott azt mondták, miért nincs, és akkor jött a válasz, hogy viszont ahol ló van, ott nincs úszoda. Na mindegy, önöknél van ló, ez a lényeg. Igen, ismerjük ezt a programot, hiszen a Nemzeti Lovas Program kidolgozásban helye közel mi is érintettek vagyunk, és annak több fejezete van. Tehát ugye van a lótenyésztés, a lótartásra vonatkozó, az iskolai lovaglásra vonatkozó, a tereplovaglásra vonatkozó fejezetek. Ezt mi jól ismerjük. Amikor erről véleményt kellett alkotni, akkor mi is egy bizonyos mértékig ez a magunk szerény módján hozzájárultunk, és hát azon szurkolunk, hogy ez minél hamarabb bevezetésre kerüljön, de azt azért el kell mondani, hogy ennek nagyon szigorú szabályi van. Azt gondolom. Tehát ugye ez egy veszélyes sport, ha tetszik, ha nem, és ugye hát ezt megfelelő lóállománnyal, megfelelő szakképzett emberekkel lehet ezt az oktatást bevezetni, hogy megfelelő biztonsági körülmények között, megfelelő szaktudás birtokában tudjon ez lebonyolódni, így is magával hordozza a balesetnek az esetleges veszélyét. Most nehogy azt higgyék a kedves nézők, hogy csak lovakról fogunk beszélgetni. Mindjárt lezárjuk nagyjából a lovas témát, de azért még egy dolog van, hiszen a nemzeti vágtát most már mindenki tudja nagyjából, csak igen, azt nem tudják nagyon sokan, tisztelet a kivételnek, hogy itt most nem csak arról van szó, hogy Budapesten a Hősök terén mi történik, hanem elővágták vannak az ország sok pontján, és úgy tudom, hogy önöknél is volt ilyen a közelmúltban. Igen, május végén, június elején volt nálunk az elővágta. Most rendezzük meg, harmadik alkalommal rendezzük meg a Nemzeti Vágta Tajtótfalui előfutamát. Mi időben neveztünk, hiszen most már egyre több település szeretne erre nevezni, és időben letettük azokat a garanciákat, azokat a képességeket, amelyek alkalmassá tették a településünket arra, hogy most már sorozatosan ezt meg tudjuk rendezni. És az érdeklődés így, nagy, gondolom. Igen, ez növekszik. Tehát el kell mondani, hogy ez egy sajátos műfaj, ez a nemzeti vágta a lovasportban. Tehát a nyerekszemlének van egy sajátos műfaja, megint csak egy országos rendezvény. A Nemzeti Vágta megint csak egy országos rendezvény, a Hősök terén kerül megrendésre, ugye az előéletét, a történetét nagyon sokan tudják, és mihez kapcsolódtunk, és gyakorlatilag több száz ember megfordul, a település neve ott van, a település lovasa indul,
lehetőséget adunk más településeknek, hogy ott kvalifikálják magukat, ha nálunk első-második helyezést érnek el. És hát úgy tűnik, hogy ezt sikeresen sikerült megrendezni, és ez egy nagyon fontos dolog kapcsolódik, hogy az Andrássy úton a szervező települések kapnak egy 6x3 méteres vagy 3x3 méteres standot, ahol a saját településüket a nagy közösség számára be tudják mutatni. Hát tehát az agglomerációt be tudjuk hozni az Andrássy útra, és azt a Budapestől nem túl távoli települést ide tudjuk hozni Budapest. Na jó, akkor beszéljünk is a településről tényleg. Nem? Szóval én azt olvastam, hogy már a rómaiak óta lakott ez a vidék, meg már megfordultak, és a másik, amit kérdezni akartam, hogy a honfoglalás után ugye azóta a neve még így két H-val, hogy Tah, és akkor ebből most ugrunk vissza a jelenbe, tehát Tahi és Tótfaluból, hogy lett, mikor Tahi-Tótfalu, ugye község? Igen, község. Mikor lesz nagy község? Csak zárójelben kérdezem. Ez egy érdekes község, ugye egy 5800 fős településről beszélünk, tehát a települések kategóriában egy igen nagy egyébként, hát a lexikon szerint az ország legnagyobb lélekszámú települése mi vagyunk. Nem gondolkodtunk ezen. Már község kategóriában. Így igaz, mert vannak szomszédos települések, amely nagy község, de lényegesen kisebb. Ezért is kérdezem. De talán ennek valamikor volt egy olyan presztízs oka, vagy anyagi oka, amit még nem vizsgáltunk meg, de köszönjük szépen, legalábbis akikkel én tudtam beszélni, falusiakkal, jól érzük magunkat a kifejezés alatt és ebbe a kategóriába. Igen. És hát a kérdésre visszatérve... Na szóval a Tahi és Tahi Tótfalu. Tehát ugye hát a római korban ugye ez a Limes vonalának egy része volt, tehát a római irodalom határa volt, ugye Duna kanyar mentén. Erre még régészeti leletek vannak, romok vannak, ugye van egy Limes mozgalom, amely ugye egy uniós projekt lesz a közeljövőben, és hát ugye honfoglást követően már ugye ez egy lakott településre, 1200-as időkben van első bejegyzés Tah vagy Tahi pusztáról, ami ugye régi nevéről kapta az elnevezést, és maga Tótfalu, a szigeti település rész, az pedig szlavóniai tótok után kapta ezt a nevet, majd ahogy valamikor Pest és Buda kicsit korábban, ugye Tahi Tótfalu gyakorlatilag a két település rész egyesült. Ma már ott tartunk, hogy gyakorlatilag akkor ugye szőlőskertek voltak, gyümölcsösök voltak később Tahi település részen, tehát a lakosság száma elenyésző volt. Most már gyakorlatilag a lakosság létszámnak a fele az gyakorlatilag a Tahi település részen lakik. És akkor, hogyha, mert ugye minden településnek, vagy akár Budapesten, minden kerületnek szinte már van testvértelepülése, testvérvárosa, egy-kettő. A múltkor beszéltem az egyik polgármester úrral, 12 testvérvárosuk volt. Na most a kapcsolattartás persze 12-vel meglehetősen nehéz, de azért megvannak a kedvencek. Na most, ha jól tudom, akkor a Tótfalu, meg egyáltalán ez az elnevezés, ez még a testvérváros vagy testvértelepülésnél is előjön. Igen, ez egy érdekes hasonlóság, és tehát amikor mi elkezdtünk néhány éve gondolkodni ezen, hogy hol is legyen testvértelepülés, mert itt még egy olaszországi település is szóba jött, de... Kína nem volt? Nem, most... Van, akinek Kínában is van. Most nem ez az első célpont, tehát mi gyakorlatilag... az elszakadt országrészek magyar lakta településeit próbáljuk megkeresni. Északon, délen? Hát délen kezdtük, ugye Bácskában kezdtük, ez a bizonyos Tótfalu, ez TH-val, ez egy személy névből kapta. Így, mint a Tót? Így van, igen. Így van. Tehát nem úgy, tehát az H-val, nem igen. Úgy, mint Tótfalu, Tahi Tótfalu. Ugye ez egy helységnév, az pedig egy személynév után kapta a település azt a nevét, ez egy 890 főt számáló település, és ennek Bácskában egy sajátos, nagyon integráló szerepe van. A sport révén és a nyelv révén próbálja a szorvány lakosságot koncentrálni, és gyakorlatilag ezt két vettük fel ezt a kapcsolatot. Ez egy jó irányba elinduló, itt alapvetően, ahogy elmondtam, a minap egy kárpát-aljai mezővári településsel történő testvértelepülési megalapodás alá, és akkor, hogy nem az a lényeg, hogy a delegációk jöjjenek és menjenek, hanem a gyermekek jöjjenek, látogassák meg egymást, igen. Az iskolák csereprogramokat hozzanak létre, kölcsös táborokat rendezünk. Már egyébként találtuk az elmúlt hétvégén, ugye június 7-én, ugye június 4-én volt a Nemzeti Összetartozás napja, és amikor 2009-ben avattuk a Trianon emlékművet,
ugye 2010-ben lett ugye a Nemzeti Összetartás Napja, igen, ugye igen. Állami szinten. Már ezt megelőzően ezt mi elvégeztük, tehát nem 2010-ben kezdtük gyorsan a köveket faragni és Trianon emlékművet állítani, hanem ez egy tudatosan 2009-ben nagyon szép emlékművet építettünk, és ennek az avatásán már bizonyos Tótfalu ott volt. Értem. Biztonságos a település? Nyilvánvalóan, hogyha megkérdez nálunk azt a hölgyet vagy urat, akinek mondjuk az Eperföldjéről elviszik az öntöző berendezést, azt mondja, vagy, hogy nem. Vagy besorranak, nem. De nyilvánvalóan van bizonyítási alapunk akár a Dunakanyar más településeivel, vagy akár a Pilis településével, vagy akár Pomáza, Budakalásza, vagy Szentendrével. Én azt gondolom, hogy egy stabil közbiztonságot tudunk magunknak. Tehát az egyes emberek szempontjából nem ez a mérvadó nyilván. Na jó, azt én tudom, de ennek nem csak a cél, hanem az eszköz is kell. Szóval van rendőr, van rendőrőrs, van, igen, van egy polgárőrség, van egy rendőrőrség, a szomszéd figyel. Hát igen, egyébként alapvetően ugye főleg ez a faluban ez egy működő rendszer. Az viszont egy nagyon fontos dolog, hogy a rendőrség ezt a figyelmeztetést meg is hallja. Tehát két éve van egy új rendőrkapitányunk Szentendrén, aki nagy hangsúlyt helyez a lakossággal történő kapcsolattartásra. Van két körzeti, mert megbizottunk, jó az együttműködés a polgárőrséggel, ami alapvetően Szigetmonostoron működik, jól működik. Ezt szeretnénk mi csatlakozni. Tehát nem akarunk... Figyelőkamera? Erre most pályáztunk, mert több alkalommal pályáztunk erre a dologra. Van egy nagyon stabil, megbízható közterületfelügyelőnk, környezetvédelmi járőrünk, aki nagyon nagy hatékonysággal tud dolgozni. Tehát én azt gondolom, hogy alapvetően rendben vagyunk, hát nyilvánvalóan a statisztikát még lejjebb kell szorítani. A másik, hogyha már itt szóba hozta az előbb, hogy akinek az Eperföldjéről ezt-azt elvisznek, a nyár elején jól sikerült az Eper Fesztivál, mert ez valami hatalmas nagy visszhang mindig. Igen. Visszhangot kelt országszerte. Hát ugye ez volt a 16. Eper Fesztivál, ugye hát ennek egy különlegesség, hogy az elmúlt évben ugye árvíz miatt ezt el kellett napolnunk, de hát ez nem volt kétséges, hogy egy településnek mi a fő feladata, tehát először a munka, utána úgy tetszik a mulatság, a szórakozás. Később időpontban megtartottuk, ebben az évben időben tudtuk megtartani, egy új helyszínen tartottuk. Egy olyan helyszínen, hogy ne csak ennek a rendezvénynek adjon okot, hiszen a 365 napból van még 362, ami legalább annyira fontos, mint maga az Eper Fesztivál. Az Eper Fesztivál az gyakorlatilag most egy országos hírnevet kiharcoló rendezvény. Igyekszünk más olyan rendezvényeket is tartani, amely jobban szól a településnek. Tehát akár a Szeretlek Magyarország programhoz kapcsolódva, ugye szeptemberben, az elmúlt évben mi ezt csatlakoztunk, ugye a születi felvonással egybekötve, ami igazán tényleg valójában a településnek, a civil szervezeteknek szól, és hiszen megérdemel a civil szervezetek, az intézmények, meg mindenki, hogy akkor önmagának is tudja a rendezvényt tartani. Tehát ne csak kifele mutassunk egy rendezvényszervezői képességet, hanem a saját lakosság. De azért az Eperre még egy pillanatra menjünk vissza, mert aki nem tud róla, vagy nem hallott róla, vagy nem járt még ott, akkor egyáltalán hogy zajlik le egy ilyen Eper fesztivál? Mert van rengeteg földi Eper, én gondolom. De hát akkor az Eper Jam-től kezdve minden. Lehetne főzik, többen, lekvár. Igen, tehát lehetne több Eper is a szigeten. Ugye tudni kell, hogy ebben azért... Bocsássa meg egy zárójeles kérdést, csak akkor most a gazdasági részét nézzük a dolognak. Akkor a lakosságnak, és most a Hitótfalura gondolok, megélhetési forrása is az Eper, ugye? Hát egy részének. Hát alapvetően a szigeti településen lévők, akik mezőgazdasággal foglalkoznak, illetve munka mellett epertermesztéssel foglalkoznak, azoknak segít. Értem. Egy nagyon érzékeny növényről beszélünk. Egy rövid átfutási idővel 2-3 hetes érési ciklusra beszélünk, ami most nagyon be volt sűrűsödve, gyorsan utolérte. Hamar jött a nyár. Igen, a fóliás epreket gyorsan utolérte, a szabadtéri sok eső volt, tehát most nagyon rövid volt az idő a gazdáknak, hogy tudják értékesíteni. Na, szóval, hogy zajlik a fesztivál? Fesztivál. Igen. Hát ugye valamikor ennek kapcsán, vagy ennek az eper termelésből fakadóan próbáltak először ennek egy ünnepet tartani, és ennek a középpontjában volt az eper. Nyilvánvalóan ilyenkor van Eper lekvárfőzés, az Eper lekvárt ugye ott, aki tudja, megkóstolhatja, megvásárolhatja, és hát az Eper köré egy nagyon sajátos és érdekes termék párosult, ami Tahi Tótfalóhoz kötődik teljes mértékben.
eperbor. Azt hittem eperpálinka, de gondoltam, hogy valami ilyesmi lesz. Hát az eperpálinka, én nem vagyok borász, és nem vagyok pálinka szakértő, de azt tudom, hogy jó eperbort lehet készíteni az eperből, jó eperpálinkát kevésbé. Tehát aki ezért, maradjon a bornál, azt meg tudja magyarázni, tehát az eperbor az gyakorlatilag egy nemzetközi piacon is minőséget tud produkálni. Tehát több nagy nemzetközi versenyen ez a bor meg volt méretve, tehát a gyümölcsbor kategóriában ez nagyon jó. Nyilvánvalóan nem szabad összehasonlítani a szőlőborral, jó, hát mert ez a teljesen más műfaj. Egyébként közel hasonló a technológia. Most hirtelenjében, hogyha egy perc alatt oda kellene csábítani akár az ország más területéről, akár külföldről a kirándulókat, a turistákat, akkor mi lenne mondjuk az első három nevezetesség a faluban, amire azt mondaná, hogy ezt feltétlenül meg kell nézni, vagy ki kell próbálni? Én azt mondanám, hogy inkább amit a természet ad, az a legegyszerűbb, mert ugye... Ha vannak kiránduló útvonalak, az onnan gyönyörű, igen. Tehát a természetes környezet, az épített környezet, ugye az két kategória. Az elsőben jó állunk, tehát említett volt, hogy maga a sziget élővilága, a sziget növényvilága, maga Duna, a Kisdunán történő kajak-kenú hajózásnak a lehetősége, tehát egy békés, csendes, szép víz. Ugye az erdei utak, és ugye ebben most kezdünk egy kicsit előre lépni, mert ugye nagyon sok erdő terület oszlatlan közös tulajdonban volt, és egyébként ott egy 165 hektáron, egy oszlatlan közös tulajdonban ez évtől kezdve tajtott fel önkormányzata, mint haszonbérlő erdőgazdálkodó lesz. Ezt a befolyt összeget ellentétben egy vállalkozással mi szeretnénk visszaforgatni egyrészt a lakosság irányába, másrészt pedig az erdélyi utakat felújítani, javítani, tanúsvényeket kijelölni, lovasútvonat kijelölni. A lovasútvonat kijelölése már a Szentlétszigeten elkezdődött, Kisoroszlóba be is fejezték nagyon ügyesen. És gyakorlatilag ez, ami kerékpárturizmus a szigeten elsősorban, nagyon rossz helyzetben vagyunk a Dunakanyari kerékpárúttal. Nagyon reméljük, hogy a következő kormányciklusban az Euróveló 6-os meg fog épülni hasonló módon, mint ahogy a Velencei tó, vagy a Tisza tó kapcsán, vagy a Balaton kapcsán. A Dunakanyar is a kerékpárútnál hasonló előnyt fog kapni. Nagyon nagy szükség van erre. Tehát megvannak a kezdeti lépései, de azért ellentétben mondjuk Visegrádon vagy Esztergomban, Bazilika, Visegrádi királyi vár. A templom röknél is van, nem is egy. Van, igen, nagyon szép református templomunk van, a katolikus templomunk, baptista imaházunk van. Baptista is van? Igen, pedig az ritka. Elég nagy a közösség száma, és azt el kell mondani, hogy jó az együttműködés egyébként az egyház közösségek között, és talán azt is bátorhatom mondani távolétükben, az egyház távolétében az önkormányzattal is. Jó a kapcsolat, hiszen ez fagad a önkormányzat település kapcsolatából, település lakói, egyházközösség lakói kapcsolatából, tehát ebben így azt gondolom, hogy rendben vagyunk, és visszatérve a turisztikára. Tehát ezek a természetes dolgok. Nyilvánvalóan a Pollák villát, vagy a Pollák emlékművet. Pollák Mihályról van szó. Ő lakott ott. Ugye, igen, ott neki üdülője volt, és egy présháza volt, tehát ott szőlő ültetvények voltak, ez most kerül majd felújításra, de van egy Pollák emlék szobánk, és a Pollák sír az pedig a katolikus temetőben tekinthető meg, mint műemlék. És azt gondolom, hogy a turisztika szempontjából az említett lovardák is egy megfelelő kínálatot nyújtanak. De ellentétben mondjuk, amit említettem, Esztergomot, a Visegrádot, tehát nem a tömegturizmusra kész állapotban vagyunk, illetve nem ez a kínálatunk talán elsősorban, hanem úgynevezett light turizmus, amit egyébként egy korábbi program is feltárt a fővárosi vízművek megbízásával a vízbázis kapcsán. Tehát gyakorlatilag a kislétszámú, a természet irányt keresők, azok tudják ott magukat igazán. Na, itt kell abba hagynunk, polgármester úr, de azért egy gyors kérdés még, mikor repült utoljára? Hát utoljára Vejemmel repültem, az most már 2 éve volt, úgyhogy hát miután eltávolodtam egy kicsit azoktól a baráti köröktől kapcsolattal, amelyhez összefűzőből így kevésbé, de hát volt azért lehetőségem a legelső vető kérdésben az ukrán nyelv kapcsán is mondjuk a sokat emlegetett Krímbe repülni, tehát ez a krími helyzet egy kicsikét nekem ismert, de nem akarok ide visszatérni, ez egy más téma, de 2 éve. És mikor ült utoljára lóháton? Elmúlt héten. És legközelebb?
hát reményem szerint szombaton egész nap. Én nagyon szépen köszönöm, polgármester úr, hogy eljött, és akkor mondhatnám azt is, hogy gyakúja, ugye, mert az még így megállja a helyet ukránul is. Igen. De említette a szláv nyelveket, nyugodtan azt hiszem, azt is mondhattam volna, hogy thank you very much indeed, mert ön angolul is tud. Sok hát, nyelvű polgármester. Igen, igen, csak hát jó lenne azért ezt gyakorolni, mert azért tudjuk azt, hogy a nyelvgyakorlás nélkül azért ez kopik ez a tudás. Hát nem, arab csődörkem, angol telivér, és akkor a lóval is lehet beszélgetni. Köszönöm szépen még egyszer, jöjjön máskor is. Nagyon szívesen, köszönöm a meghívást.